földig térdelnétek. Elhívnád a véget, eljönne és véget, együtt zenélnétek, nem bírná a képet, leégetne végleg. Felhívná az orvost, arcod olyan foltos, eszed nem túl okos, jöjjön meg az orvos. Orvos aztán bejött, kérdőfejjel lejött, nem kell tovább erő, az úr mindjárt bejött. Rendelőben éget, a fejére kéne, úgy gondoltam véged, kitette hát téged.